ebbe a videóban. Mégpedig igyekszem olyan kérdésekre válaszolni, melyek a macskák vízigényéhez, ivásához kapcsolódnak. Ilyenek. Hogyan ösztönözhetitek cicátokat arra, hogy többet ivjon, avagy a napi optimális vízmennyiséget elfogyasztja? Mikor van ok az aggodalomra, mikor forduljatok állatorvoshoz? Milyen betegségek előjelei lehetnek, hogyha a cicátok ivási szokásai nagyon drasztikusan megváltoznának? Esetleg az átlagostól túlzottan megnőne, vagy lecsökkenne? És igyekszem majd különböző tippeket, tanácsokat adni arra vonatkozólag, hogy hogyan tudjátok ösztönözni a cicátokat a vízivásra. Ebben a melegben teljesen természetes az, hogyha a cicánk vízigénye is megnő. Viszont azt ne felejtsük el, hogy kiválóan tudják titkolni a betegségeiket is, illetve egyéb problémáikat, ezért nagyon-nagyon körültekintőnek kell lennünk ezügyben is. Azért ne essünk át a ló másik oldalára, mert nagyon sok gazdi beleesik abba a csapdába, hogy már minden apróbb jelnek problémának nagyobb jelentőséget tulajdonít az átlagnál. Ugyanakkor tényleg vegyük azt észre, hogyha a napi átlagtól jelentősen megnőne cicánk vízigénye, mert az akár cukorbetegség előjele is lehet. Egy átlagos 4 kg-os cicának körülbelül 240 ml per testtömeg kilogramm vízmennyiségre van szüksége naponta. Ugyanakkor ne felejtsük el azt sem, hogy ez több lehet valamivel, hogyha az állat kizárólag szárasztápon él és fogyaszt. Akár 300 ml per testtömeg kilogramm, azaz körülbelül egy csésze is lehet az a folyadékmennyiség, amit elfogyaszt. Természetesen, hogyha több nedveseledet kap, melyeknek víztartalma körülbelül 80%-os, az is hozzájárul a napi folyadékbevitelhez. Ezért ilyen hőség esetén, vagy meleg esetén érdemes egy kicsit megnövelni, akár minden nap adni nekik valamilyen nedveseledet. Viszont tippek tekintetében, hogy mivel tudjuk őket igazán ösztönözni, kismillió ivóstálat, kutat és mindent felelhetünk a kereskedelemben és a piacon. Én megmondom őszintén, hogy az ivókutakat nem szeretem, mivel naponta cserélem, tisztítom, takarítom, legalább 10-15 vizes tálka ki van rakva a cicáimnak, ezért nagyon macerás lenne nekem állandóan szétbontani, majd újra összeszerelni, vízkőmentesíteni ezeket a csodálatos csobogó ivókutakat. Egyébként egy-két cicás háztartásban ajánlom őket, mert nagyon kedvelik a cicát. Ami viszont nekem nagyon bevált, és amit én észrevettem, hogy egyszer megörülnek érte a cicáim, hát most lehet, hogy sokan fel fogtok sziszenni, de azok a vázák. Egyszerűen imádnak vázából inni, és a Maine Coonról az köztudott, hogy szeretne pancsolni, pacsálni, hogyha ilyen mélyebb, öblös tálakat tettem, vagy teszek ki nekik, valóban van olyan cicám, aki mielőtt beleinne a felét kipancsolja, kipacsálja, de én ezt egyszerűen megoldottam egy vázával, ami viszont szuper jól bevált, és ülve hát körülbelül olyan magasságuk van, hogy a cica nem is kell nekik különösebben lehajolni, hanem egyszerűen ülve tudnak belőlük inni. Természetesen nem azokra a vázákra gondolok, amik ilyen vékonyak és egy szál virág fér el bennük, hanem egy kicsit ilyen öblösebb vázára. Tényleg nagyon-nagyon szeretik a cicáim, és könnyű cserélni bennük a vizet. Nagyon fontos a napi vízcsere. Azért fontos, mert a cicák tényleg belenyúlnak avval a tappancsal, avval a lábukkal, amivel az almostálkájukba jártak, és elkaparták a székletüket, ürüléküket, illetve hát ha több cica használja, akkor a nyállal is, tehát mindenhogyan koszolódnak, és a macska szereti a friss vizet, ezért javaslom mindenkinek, hogy rendszeresen cserélje az ivóstálakat.
az abban lévő vizet, és biztosan, hogy többet fog inni a cicája. Van olyan macskám, aki egyáltalán nem hajlandó már inni olyan tálból, amiben már más macska is beleívott, ezért az ő részére, hát próbálok neki is kedveskedni, mint ahogy az összes macskámnak. A pulton külön elhelyeztem egy vizes tálkát, és csak ő jár fel oda, a többiek nem szívesen mennek fel, és neki meg is engedtem. Ezért így pluszban, ráadásul egy idősebb cica, 8 éves, ezért még inkább odafigyelek arra, hogy megfelelő mennyiségű folyadékot igyom, és így pluszban még tud inni. Mire figyeljünk oda? Megváltozik az ivási szokásuk, tehát sokkal sűrűbben látogatják az ivós tálkát, mint azelőtt. Sokkal sűrűbben látogatják, sűrűbben többet pisilnek az almos tálcájukba, esetleg sokkal többet alszanak, vagy kevesebbet, hiperaktívabbak, avagy sokkal lomhábbak, lustábbak, mint ahogy ezt megszoktuk kedvencünktől. Mik lehetnek egy folyton szomjas cica lehetséges problémái? Lehet akár krónikus vesebetegség, diabétesz, hipertireózis és húgyuti betegség is. Mindezen betegségek súlyosak, de a korai felismerésük és kezelésük drámai módon javítja az eredményeket. És itt szeretnénk kiemelni a húgyuti betegségeket, melynek neve feline idiopátiás cisztitis. Nagyon sok különféle probléma befolyásolhatja az alsó húgyuti traktust, de sok hasonlóságot mutat emberben és macskában egyaránt, és iszonyatosan nehéz kezelni is. Mutathatja a macska a cisztitis tüneteit, úgyhogy nyilvánvaló oka nincsen. De hát akkor mégis hogyan diagnosztizálja ezt az állatorvos? Először is vizelet mint a laborvizsgálatára, ultrahangra és röntgenre mindenképpen szükség lesz. A vizelet mint a elemzése vér- és gyulladásos sejtek jelenlétét mutathatja esetlegesen, de nem lesznek diagnosztizálható valós okai, melyek valódi magyarázatot adhatnának számunkra. Azonban a vizelet mintában lévő kristályok, ilyen például a kalciumoxalát is, még nem bizonyít semmit, mert a macskák egyéb iránt is nagyon koncentrált vizeletet termelnek. De hát akkor mégis mi okozhatja ezt a betegséget? Nagyon sok minden okozhatja egyébként, és tényleg iszonyatosan nehéz diagnosztizálni. Okai lehetnek például, hogy a húgyhólyag nyálkahártyájával esetleg van valami probléma, gyulladás, lehet neurogén gyulladás, de a leggyakoribb oka az mégiscsak a stressz, és az egyik legfontosabb tényező is. Stressz eseményt gyakran követi a macskáknál ez a betegség. Ilyen lehet például a kizárólag bent szobába tartott cicáknál, ingerszegényebb körülmények, vagy ha túl sok cica él együtt, túlságosan zsúfoltan vannak, és stressz hatására a cicákban ketokolaminok szabadulnak fel, valamint kortizol. Idiopátiás cisztitis macskák ketokolamin koncentrációja viszont bizonyítottan magas. Úgyhogy tényleg nagyon figyeljünk oda cicánkra, különösen arra, hogy mit eszik, mit iszik, mennyit, és bármi problémánk van, lehetőleg forduljunk az állatorvoshoz. Végezetül én tényleg csak azt tudom nektek javasolni, hogyha bármi szokatlant és eltérőt tapasztaltok cicátoknál, akkor mindenképpen keressétek fel állatorvosotokat. És kérlek az állatorvost, és ne pedig Dr.
Google a barátom, avagy különböző fórumokon próbáljátok meg nyomozgatni, hiszen annyi mindent írnak össze-vissza, helytelenül és alaptalanul, tehát tényleg, hogyha bármi furcsát észleltek, inkább keressétek fel az állatorvost. És hogyha tetszett a videóm, akkor ne felejtsetek el feliratkozni. Sziasztok!